So much for showing up on this workshop. Sajnos nem beszélek annyira jól angolul, hogy egy ilyen előadást meg tudjak tartani. Unfortunately, I don't speak good enough English to hold this workshop entirely in English. Ezért kód lesz az én angol hangom. That's why this young and handsome man is going to translate for me. Egy pár szóban szeretném a cégünket bemutatni. I'd like to introduce our company in a few words. Mert mi nem egy hagyományos cég vagyunk, aki itt a konferencián, pontosabban mi nem egy kripto cég vagyunk. We're not a typical blockchain crypto company here. A mi cégünk története 10 évvel ezelőtt kezdődött. The history of our company dates back 10 years ago. Egy nagyon egyszerű alapelven, hogy hozzáférhetővé szerettük volna tenni mindenkinek a napenergia által nyújtott előnyöket. Our initial goal was to make everyone be able to access the benefits of solar energy. 10 évvel ezelőtt nagyon nehéz volt a napenergiáról beszélni. It was really hard to talk about solar energy 10 years ago. Nagyon sok előítélet volt. There was a lot of prejudice. Ez soha nem térül meg. It will never return our investment. Sok helyen nem lehet telepíteni. You can't put those solar panels there. És nagyon sokan összekeverték a meleg víz előállítását, a villamosenergia előállítását. A lot of people confused collectors with solar panels as well. A céget hárman vezetjük, a cégtársaimmal. We are 3 owners who lead the company together. Mi 3 nagyon jó barát vagyunk. We are 3 very good friends. Mindenki a saját szakterületén, én úgy gondolom, hogy nagyon magas szinten ismeri az üzletet. All of us, or each of us, are high, I'd say top tier on our own fields. Úgyhogy úgy, hogy maga a napenergia előállítás és aránylag egy egyszerű folyamat, mi is egy egyszerű céget próbáltunk felépíteni, ami nagyon hatékony. We think that generating solar energy is relatively an easy process, so we tried our best to create a very simple company. A cégünknek 3 telephelye van, pontosabban 3 székhelye van. Our company has 3 headquarters in the world. Jelen vagyunk Ázsiában, We're present in Asia, Európában, Europe, és az Emirátusokban. and in the UAE, the Emirates. Nagyon fontos kiemelni, hogy mi egy online üzlet vagyunk. It's important to emphasize that we're an online business. Bárki csatlakozhat hozzánk, akinek van internet elérhetősége és bankkártyája. Anyone can join us with an internet access and a bank card. Magyarán a freelancereknek egy első osztályú cég vagyunk. So we're the perfect choice for freelancers, for example. De az én hitvalásom az, hogy bárki csatlakozhat hozzánk és élvezheti a cég előnyeit. But I believe that anyone can and should join and enjoy the benefits we offer. Nagyon fontos elmondani, hogy mi nem egy víziót árulunk. It's important to say and emphasize that we're not selling a vision. Mi letelepítjük az erőműveket, és utána lehet belőle úgymond jogokat vásárolni. We have solar panels and solar power plants installed, and then you can purchase usage rights. Nem tőkegyűjtés van nálunk, és majd valamikor megvalósul a projekt. It's not a crowdfunding of any sorts, and then we build the pipe dream someday. Ezért van az, hogyha valaki a közösségünk tagja és birtokol szolárcsomagokat, már a következő hónapban egy kész pénztermel. So if you're part of our community, that's the reason that you join our community and you have some solar packages you'll be earning next month. És láthatják, hogy nagyon egyszerű az üzleti modellünk. Our business model is fairly simple. Én úgy szoktam mondani, hogy ez 1 percben elmondható. You can talk about it under 60 seconds. Mi letelepítjük a naperőműveket, We install the solar power plants. értékesítjük a villamos energiát cégeknek vagy az államoknak, We sell the produced electricity to companies and to the public network. és utána a közösség tagjai részesedés arányában ebből részesülnek. We get paid, then our community gets paid prospectively. Én ilyenkor nagyon sokszor el szoktam mondani, hogy szerintem ez egy tök unalmas üzlet. I usually think of this as the most boring business of all times. És ilyenkor szaktanácsadók engem leszúrnak, hogy ilyet nem mondhatok. And our advisors usually tell us to kind of keep it quiet because you shouldn't say this. Szerintetek, ki szerint unalmas egyébként ez? Who here thinks that it's a boring business? Since we don't see you, can you say boring? Okay. Aki nem tette fel a kezét, milyen az izgalom? So what's exciting about it? Nekem kicsit sóka. It's a little saltless, bland. Bárki meg tudja csinálni. Anyone can do it.
És igazából mi ebben vagyunk nagyon jók, hogy mi egy közösségi naperőmű programot építünk. And in reality, we are best at building a community solar power program. Ugyanis hiszünk a közösség erejében. Because we believe in the power of communities. Nem hiszünk abba, hogy a világot a politikusok és a nagy államok fogják megváltoztatni. We don't believe that the world will be changed by big companies, corporations, and politicians. Mi abban hiszünk, hogy alulról szerveződő tevékenységek fogják megváltoztatni a világot. We believe that good things come from underneath, from the bottom up. Nem mondom, hogy forradalmat indítunk. I'm not saying we're about to start a revolution. De törekszünk arra, hogy minél több zöld energiával tápláljuk a Földet. But our aim is to feed more and more green and sustainable energy to Mother Earth. Látjuk azt a problémát, hogy a Föld népesedése, ahogy nő, egyre több energiára van szüksége. We see that as the planet and the population grows, well not the planet, but as the population grows, we need more and more energy. És erre igenis a megújuló energia egy nagyon nagy megoldás, vagy egy jó megoldás. And sustainable energies, different sources are great solutions for this problem. És ezért tűztük úgy ki az zászlós hajónkra, hogy az embereket egyébként anyagilag tudjuk a legjobban a környezetvédelem irányában terelni. And we decided that we will incentivize people with money to become more friendly. Ugye egy nagyon egyszerű ajánlási rendszert építettünk rá, hogy ne csak a saját szolácsomagod után tudjál részesedni, hanem az egész közösséged úgymond szolácsomagja után legyen neked bevételed. So the members of our community will enjoy the benefits, not just their own solar power generating capacity, but their community solar power generating capacity too. És így megvalósítjuk azt, hogy egy valós passzív jövedelemre fogsz tudni szert tenni. And whoever starts this is surprised to see that they'll reach a passive income over time. Ugye igazából nem kell zenésznek lenned, vagy művésznek. You don't have to be a musician, a rock star, or any sort of artist. Hogy egy folyamatos jogdíjat kapjál munkád után. To receive any sort of royalty after your work. Nálunk azután kapod meg úgymond ezt a jogdíjat, hogy segítesz a programunk terjesztésében. You get this royalty by helping the idea spread. 10 év alatt azért láttuk azokat, hogy mik azok a korlátok az embereknél, amivel ez a közösségi naperőmű program nem tud olyan mértékben fejlődni, ahogy mi azt szeretnénk. During our last and first 10 years for now, we have seen the... Oh, can you say that again, please? You said so much. Bocsánat, mondd el még egyszer, nagyon sokat mondtam. Hogy láttuk azt, hogy 10 év alatt, hogy mit akadályozza ezek a programok. Oh, during our 10 years, we realized the hurdles that can hinder our projects. Láttuk azt, hogy az emberek nem merik ajánlani az üzletet, mert kicsit félnek tőle. We realized that some people are too shy to recommend our solar business to other people. Láttuk azt, hogy nehezen kommunikálnak először, félnek megnyílni. Some people open up hardly or not at all, and they have problems with communication. Ezért kicsit tovább kellett fejlesztenünk, és az online marketing irányából nyúltunk ki. We had to develop further on, and we reached out to online marketing. Én egyébként az automatizálás területéről jöttem. My basic education is from automation. Én ipari robotokat programoztam. I used to program industrial robots. Hiszek abba, hogy amit meg lehet oldani automatizálással, azt meg kell oldani. I believe that if you can solve anything with automatization, then you should solve it with automatization. És az online marketing az egy nagyon jó automatizálható rendszer. And online marketing can very easily be automated. Ezt, hogy egy kicsit tovább tudod fejleszteni, és nem csak egy online marketing, hanem egy online értékesítési rendszert tudsz bevinni, az megkönnyít mindenkinek a munkáját. If you can develop it further, and it's not just online marketing, but also an online sales system, it will help everybody, and all of our jobs become easier. Ezért elindítottuk a digitális programunkat. That's why we started a program we call the digital program. Amelyik esetben már nem csak a tagoknak kellett ajánlani, hogy nem az ő ajánlásuk alapján tudott tovább menni a rendszer. In which you didn't really need the members of our community to recommend our project and spread the message, spread the good word. Hanem ezek az online értékesítési rendszerek keresték fel az érdeklődőket. But these online sales systems find the people that might be and are interested in what we have to offer.
Innentől kezdve 2 olyan alkalmazottunk lett, amiről szerintem minden főnök álmodik. We got 2 dream employees of which all bosses dream about. Egyik ugye a nap, ami minden nap felkel. One is the sun that rises every morning. Soha nem kér szabadságot. Never goes on a vacation. Soha nem beteg. Never sick. Akár csak egy online értékesítési weboldal. Just like an online sales page. Jó, ne beszéljünk most a vírusokról. Well, let's not talk about viruses. De erre is nagyon jó a csapat, hogy ezt ki tudja védeni. But this team is also good to deflect from viruses. És 2 évvel ezelőtt, hál' Istennek, a mesterséges intelligencia nagyon gyorsan kezdett el fejlődni. 2 éve? 2 éve. Last 2 years, artificial intelligence has grown a lot, very quickly. Elsőként használtuk azokat a nyelvi modulokat, hogy több nyelven tudjunk kommunikálni. We were one of the first ones using those language models that can translate languages. Nekem egyébként megvan a digitális avatárom. I have my digital avatar. 67 nyelven beszélek. I speak 67 languages. Csak nem élőben. Well, not in real time, of course. Ez itt van kód. Well, I'm here for that. És ezáltal nagyon gyorsan tudtunk növekedni. And this caused us to grow real quickly. Egy példaként csak, hogy az alaprendszerünk növekedéséhez képest körülbelül 5-szörösére nőtt meg a közösséghez való csatlakozók száma. Just this AI help system made the process, the rate of growth at least 5 times more than what we were used to before. Több mint 50 országból, From more than 50 countries, több mint 35 000 tagunk van már, more than 35,000 members, és még mindig ilyen kicsik vagyunk. and we're still very, very tiny. Így igazából most lesz egy nagyon nagy áttörésünk, We're about to have a huge breakthrough, és ennek az egyik legnagyobb segítsége maga a blockchain technológia. and blockchain technology is probably the greatest help for that. A blockchain technológiának köszönhetően nagyon biztonságos és nagyon átlátható lett az üzletünk. Thanks to the blockchain technology, our business became very transparent and safe, secure. Kritérium volt az, hogy nagyon gyorsan és nagyon olcsón menjenek át a tranzakciók. One of our first criteria were that transactions must be quick, fast, painless, and safe. Ezért a programunkat, hogy letokenizáltuk, lehetővé tettük, hogy akár már 1 centtől tudjanak csatlakozni a mi programunkhoz. And the tokenization of our program made it possible for anyone to purchase even for 1 cent. Így megnyitottuk azokat a piacokat, akik elmaradott térségben élnek. This helped us open new regions on this planet, regions that are underdeveloped or less fortunate than we are. Nincs lehetőségük más olyan üzleti modellben befektetni vagy beruházni, amiből későbbiekben nekik egy folyamatos passzív jövedelmük lesz. Those regions from which the population doesn't have those benefits that they could join just any investment or enjoy any benefits. Ennek köszönhetően nagyon szépen, szinte egy token családot tudtunk kibocsátani. Slowly but surely we started releasing and launching a family of tokens. Egy pár napja indult el az SDBN 3 token család. A few days ago we just launched SDBN 3. Az SDBN 2-ből még van egy pár darab. SDBN 2 still has a few pieces for you to pick up. Az SDBN 1-et pedig már nem lehet kapni. And the SDBN was completely sold out. Ezek a tokenek egy valódi passzív jövedelmet tudnak termelni. These tokens are able to create passive income for anyone. Nem egy árfolyam kockázat alapján. There's no risk of price rises or fluctuations. És ezt a legnehezebb megértetnünk a kriptovilággal. And this is probably hardest for us to make the crypto heads understand. Hogy nem egy olyan dolgot veszel, ami majd x idő múlva fölmegy 10-szeresére, 100-szorosára. That our token that you're buying is not something that you buy for X and sell X plus profit. Egyszer tudsz rajta a profitot realizálni. It's not the token on which you realize profit but once. Hanem egy olyan eszközt adunk, ami neked folyamatosan pénzt termel. But we give you an asset that will create sustainable income on a regular, constant basis. Ez kicsit nekem is az én pénzügyi etikámnak fér bele. Vagy az én pénzügyi etikámat tükrözi. Oh, this kind of reflects my financial ethics. Mert, bocsánat, de én nem szeretem a tőzsdét. I don't really like the exchanges. Nekem a cégtársam ezt nagyon egyszerűen magyarázta el a tőzsdét. One of my company owner friends explained stock exchanges like this.
A tőzsdén én akkor nyerek, ha valaki veszít. I win when a trade, if I make a trade at a stock exchange, I only win if somebody else loses. És valaki akkor nyer, amikor én veszítek. And when somebody else wins, I must lose. Szóval nincs egy win-win helyzet. There's no win-win situation. Nem szeretem az én üzletet. I don't like businesses like that. Én értéket szeretek teremteni. I like creating value. És úgy gondolom, hogy maga a zöld energia, és az, hogy mindenkinek elérhetővé tesszük, ez egy nagyon jó win-win helyzet. I believe that sustainable green energy and making it accessible for all is a win-win situation. Sőt, hogy belegondoltak, ez már egy win-win-win helyzet. When you come to think of it, it's really a win-win-win situation. Jó a cégnek, It's good for the company, jó az ügyfélnek, good for the customer, és jó a földnek. it's good for planet Earth. Szerintem ez egy csodálatos ötlet. Don't you think it's wonderful? Sajnos azt viszont kellett látnunk, hogy hiányzik még egy szegmens az üzletünkből. We also have to realize that one segment is still missing from our business palette. Ugyanis azt mondom, hogy még az 1 cent is sok pénz. Because to some people, even 1 cent is a lot of money. Úgyhogy hamarosan bevezetésre kerül, és egyébként ez a konferencia volt a bejelentése ennek az új programunknak. We are releasing something which we decided to kind of first talk about here first. Aminek a hivatalos indulása december 20-án lesz. The official launch date is 20th of December. És hogyha szeretnétek, át fogtok tudni keresni az Apple Store-ba és a Google Store-ba. And if you like to download our app and give it a try, you can do it after the 20th of December at the Apple Store or the Google Play Store. Ez pedig a Sunmoney 360 applikáció. This is under the name Sunmoney 360. Aminek első hallásra semmi köze a napenergiához. Well, when you first hear about it, you probably don't even think it has anything to do with solar energy. Ugyanis ez a mozgásra ösztönöz titeket. Because what it's going to do is going to incentivize you to move. Magyarán letöltöd ezt az applikációt, és számolja neked mennyi a lépésed. You download this application and it's technically a pedometer on steroids. És te ezért pontokat kapsz. And you get points for taking steps. És erre teszik fel a kérdést, és ez most mire jó? And usually this is when they ask them, what is it good for? És mi egy valóságot kínálunk. Egy valóságot kínálunk. Oh, we're offering some reality. A pontjaidat átválthatod vagy tokenekre, vagy szolácsomagokra. You can exchange your points that you get for your steps to either tokens or solar packages. Magyarán sétálsz, sportolsz. In other words, you walk around, maybe you walk your dog or you do some sports. Ezzel zöld energiát adsz a Földnek. You give green energy to planet Earth. És neked pénzt termel. And it makes you money. Ki az, aki úgy gondolja, hogy ezzel visszaél? Who here thinks that it's a misuse of anything? Mi van akkor, hogyha te ezt eladományozhatod? What if you can give it away to charity? Lehetőség lesz a programon belül, hogy nem te használod fel a pontjaidat. We will give an option to all users that maybe won't want to use your points. Hanem átadod egy civil szervezetnek. You pass your points to a civil charity. Te úgy adományozol, hogy nem adtál pénzt. And you gave a lot by not giving anything. Ő úgy kap egy ajándékot, hogy nem adományt kapott. He gets a present by not getting the donation. De neki egy folyamatos bevétele lesz. But he will get a continuous source of income. És nem az emberek jótékonyságára lesz utalva. And will not depend on the actual kindness of men and women. És itt beszélhetünk gyerekkórházról, We can talk about children's hospital, árvaházról, children's house, kutyamenhelyről, animal shelters, szóval bármiről. technically anything. És gondold el, neked van kutyád, You have a dog, sétáltatod, you walk it, gyűjtöd a pontokat, gather points, és elutalod ennek a kutyamenhelynek. and you give it out for the shelter. Reggel este sétáltatod a You kutyádat. walk your dog at least twice a day, right? Kinek van kutyája? Who here has dogs? I can't see. Say doggy. Woof woof. Okay. Cool. Thanks. Bármilyen más olyan programmal, akinek szeretnéd ezt össze tudod kötni, You can connect it with any other programs if you will. egy teljesen ingyenes program, It's a free program. amiben tényleg pénzt kereshetsz, vagy adományozhatsz. You can make either money for yourself or give it away. Van egy saját webshopunk is, We also have our own web shop.
aminek a fejlesztés az még folyamatban van. The development of which is still in process, in progress. De a közösségünknek egy olyan vásárlási élményt szeretnénk biztosítani, ahol a vásárlás értékének a 20%-át visszakapod napelembe. But we want to give an experience for all our buyers that when you make a purchase, 20% you get back in solar energy. Ez egy folyamatos fejlesztés alatt van. This is under constant development. Ezt azért szerettem volna megmutatni, hogy lássatok egy nagyon szép terméklétrát. I wanted to show it to you so you can see a very beautiful product ladder. És innentől kezdve azt mondom, hogy teljes a portfóliónk. I could say now our portfolio is complete. Bárki csatlakozhat a mi cégünkhez. Anyone can join our community. Ha szeretnél, ingyenesen is sétálsz. If you want it for free, then you have to walk. Vagy teljesen a fő programunkhoz tudsz csatlakozni. Or you can join our main program. Ahol egyébként az a mi fő célkitűzésünk, where our main goal is, hogy olyan embereknek is tudjunk napenergiát biztosítani közvetetten, to provide solar energy and benefits to people indirectly, akik ilyen társasházakban élnek, és nincs lehetőség zöld energiát használni az otthoni energiájukra, who don't have the option to put their own solar panels on top of their roofs, either because they live in a condominium apartment or in one of those complex duplex. Mert ugye az alapprogramunkban megvalósítható az, hogy egy olyan naperőmű mennyiséget birtokolnak, ami az ő villamos energiájukat elő tudja állítani. Because it's completely doable that you own as many solar packages in our base system that makes up for the price of the energy used in your own home. Ez most egy kicsit nehéz lenne ilyen rövid időben elmagyarázni. It's probably not within the scope of this workshop. De amit meg kell értenetek, az összes programunk annak az irányába megy, hogy minél több naperőművet tudjunk telepíteni. But our main goal and all of our programs are going towards being able to build as many solar power plants as possible. És a tagjainknak minél több passzív jövedelmet tudjunk biztosítani. In this way we could provide more and more passive income to all of our community members. Ezzel megvalósítani azt, hogy igenis a zöld energiával és megújuló energiával pénzt lehet keresni, és ez mindenkinek jó. And hogy mindenkinek jó. Oh, and this will be good for everybody. Igazából ezen dolgozunk, és ezen szeretnénk tovább menni. We're working on this, and this is how we're going to proceed. Ha valaki bővebben érdekel, if you want to know more, ott vagyunk a közösségi médiában, we are on social media, a weboldalunk, we have a website, many websites actually, samani.com, és itt mindent megtaláltok, olyan kezdő információt, amire szükségetek van. And you find all the necessary basic information that you may need. És most már hál' Istennek van olyan sok tagunk, hogy utána tudtok nézni, rá tudtok kérdezni nagyon sok fórumon. And we have, fortunately, we have a lot of new members that you can ask them on different forums because we are present in more and more forums. És hogy azért még megmutassuk azt, hogy mennyire stabilan tudunk működni. Just to show you how stable we are. Saját kifizetési rendszerünk van. We have our own payout system. Saját bankkártyával rendelkezünk, céges bankkártyával. We have our own bank card. Egy Mastercard. It's a Mastercard. Minden hónapban el tudod megkapni a keresetedet. For example, you can put all your earnings on this card. Úgyhogy ezzel is nagyon könnyen hozzáférsz a te pénzed, a saját pénzedhez. And you have a lot easier access to your own money. És amiben még nagyon hiszünk, és kell szerintem az új ebbe a világba, and what we truly believe, and this world truly needs it, hogy mindenre megtanítunk. That we will teach you everything. Mármint ami mi üzletünkkel kapcsolatos. He means whatever is connected to our business. Meg egy kicsit többen, hogy az online marketingre is tisztában legyetek. And maybe a little more, so you're kind of aware how online marketing works. Az én hitvallásom az, hogy nálunk minden tag egy mikroinfluencer. I believe that every member of our community is a micro-influencer. És szeretnénk megtanítani azokra az eszközök használatára, hogy még jobban megismerjenek titeket az emberek. We'd like to teach everybody those tools that people get to know you and our efforts as best as possible. És hogy az AI segítségével januártól 8 nyelven fog ez az oktatási rendszer működni. And with the help of AI, from January we'll have 8 nyelven fog működni. Oh, about 8 languages. Sorry.
Innentől én úgy gondolom, hogy a világ bármely pontján el tudja bárki kezdeni népszerűsíteni a programunkat. And I believe that anybody, from this point on, anybody is capable of starting our program and popularizing our program as well. Úgyhogy sok szeretettel várunk mindenkit. We're expecting all of you. Csatlakozzatok egy olyan közösséghez, Join the community, aminek a fő irányvonal az, hogy tisztábbá tegyük a Földet. which has the main goal to make the planet cleaner. És hogy ez még nem lenne elég, And if it wouldn't be enough for you, mi igazából nem csak egy napenergiás cég vagyunk, we're not just a solar power company. hanem a legújabb újításunk és legújabb projektünk, Our latest project is 100%, 99%-ban károsanyag kibocsátás mellett meg tudjuk szabadítani a Földet a gumihulladéktól, az autógumihulladéktól. we have a new technology with which we're able to get rid of used tires with virtually any environmentally unfriendly effects. Egy teljesen új technológiával It's a completely brand new technology. szét tudjuk választani a gumit a fémtől és a textiltől. We can separate the tire, we can separate the rubber, the steel, and the fabric from the tires. Szinte 100%-ban újra hasznosítható az egész. Almost everything is 100% recyclable. Mikor ezt nagy hulladék feldolgozó cégeknek megmutattuk, When we showed this to huge recycling companies, azt mondták, még az is érdemes, hogy az eddig elásott gumikat visszaszedni és újra feldolgozni. they said it's probably going to trigger other companies to dig up buried old tires, to dig them all up, and so we can recycle them. De van egy rossz hírem, But we have a bad news. nem tudsz beleszállni, nem tudod megvenni. You can't get into this business Ezt mi adjuk nektek ajándékba. because we're going to give it for free. Aki az SDBM programunkban benne van, If you're part of our SDVM program, ők kapják meg ezt ajándékba. you get some of this as a present. I mean, you get it. És ez egy újabb passzív jövedelem. And this is another source of passive income. És közben csomó személytől megmented a Földet. And at the same time, a lot of trash and a lot of harm will be done away. Remélem most már nem olyan csábítóak vagyunk. How attractive are we? Köszönöm szépen mindenkinek, hogy itt volt. Thank you so much for taking your time with us. Terjesszétek a jó hírünket. Please spread the good word. Még egy fél óráig a standunknál vagyunk, hogyha valakit érdekel. We will be on this very same floor at our booth if you care to question us or talk to us. Utána sajnos elrepülünk, mert holnaptól ugyanúgy dolgozunk. We'd be happy to answer your questions, but then we have to fly home because tomorrow is work day. Köszönöm szépen mindenkinek. Thank you so much, everybody. We still have a minute and a half. If you guys have any questions, maybe we can squeeze in a few. So the technology you were mentioning is pyrolysis or something else? Say it again. The technology for the tires you were mentioning is pyrolysis or is something else? Pyrolysis. A technológia a kerekekhez az pirolízis, vagy valami más? Nagyon érdekes, a gumilebontás az nem a pirolízis, It's not pyrolysis, it's something else. de amit kinyerünk belőle, azt a pirolízis üzemek próbálják legjobban felvásárolni. But what we get out of the tires, the pyrolysis businesses will buy from us. Mivel mi nem daráljuk, ezért nincs benne fém, Because we're not grinding the tires, so there's no meat pieces in the grounds, 0% a fém. 0%. Ezért a pirolízis üzeme nem rakódik le. So it's not going to become a residue in the pyrolysis factories. Should I say? Viszont a pirolízis üzemnek van egy nagyon nagy konkurenciája. There's a huge competition to pyrolysis businesses. Mi különböző pórusokra tudjuk szétbontani. Hát ilyen frakciókra tudjuk Okay, szétbontani. we can turn the rubber into different size of granules, Szinte gumiporrá, almost like dust, mikronok, microns, és újra hasznosítható a gumiba. and you can make tires out of that dust again. Ugye azt tudjátok, vagy nem tudom, hogy tudjátok-e, csökken a kaucsuk előállítása, kevesebb a kaucsuk a világban az előállítás, kaucsuknak. Yeah, the caoutchouc production of the world declines very steeply. Ezzel a gumi felhasználók újra szeretnék, vagy gumigyárak újra szeretnék hasznosítani. And so tire companies are looking for other base materials. Picivel nagyobb frakciót,
like maybe a tiny or larger fractures. Festékipar és a vegyipar. Paint industry and other chemical industries may buy. Nagyobb frakciót a pirolízis üzemek. The bigger ones for the pyrolysis companies. Hőenergiával villamos energiát nyerünk. With heat energy we can get some electricity. A kinyert olaj újrahasznosítható. The rubber oil that we gain can also be reused. A kinyert gáz újrahasznosítható. The gases that we gain can also be reused. A fém pedig fémtiszta, 100%-ig újrahasználható. And the metal parts are 100% metal, so they can be reused as metals. A textilre várjuk az ötleteket. Well, we're not sure about the fabrics, but maybe you can do some fashion stuff with it. I don't know. Good. Question answered? Yes. Wonderful. Thank you. Okay, 0 minutes, 0 seconds. Thank you so much. Thank you very much.